Boldog új évet mindenkinek! Már üres volt. Sziasztok! Ezen a ma esti első, idei első live-unkon szeretettel köszöntök mindenkit, én Szabója vagyok a Duna Rapszódiától, és először is mindenkinek boldog új évet, és lehetőleg boldogabb és szebb új évet, mint ami eddig volt. Hát sajnos azt hiszem, hogy elmondhatjuk, hogy ez a 2020-as év nem volt az igazán jó évek közé való, de hát ez van. És arra viszont jó volt, hogy várjuk a következőt izgatottan, ami ennél sokkal jobbnak kell, hogy lenni, ennél rosszabb nem lehet. Reméljük, hogy jobb lesz, és én azt hiszem, hogy nem vagyok ezzel egyedül. Ha ti szeretnétek egy jobb évet, akkor írjatok ide a chatbe egy én is, én is, én is. Én már rögtön írom is, mert én nagyon szeretnék. Legalábbis az én részemről. Szóval írjátok be a chatbe, hogyha szeretnétek egy jobb évet 2021-ben. Ó, jönnek buék! Sziasztok! Szia! Igen, köszönöm én is. Igen, Csilla, te is. Jönnek az én isek. Igen. Mi azon leszünk, hogy sok-sok én teljesüljön, és a valamelyest az álmaitok valós, Erika is, én is elhiszem. Igen. Igen. Én is, persze. Szóval, miről is lesz szó ma? Azt hiszem, azt nem kell elemezgetni, hogy a 2020-as év az nem volt egy kellemes év. Az elején azt mondtam, illetve a ma délutáni bevezetőben azt mondtam, vagy írtam, hogy arra viszont jó kell, hogy legyen ez a 2020-as év, hogy le tudjuk belőle a következtetéseket vonni. Elsősorban azért, hogy mi az, amit mi befolyásolhatunk, vagy be tudunk folyásolni a saját döntéseinkkel és a saját életvitelünkkel. Ez konkrétan rátok is vonatkozik, és ránk is. Tehát gyakorlatilag azt gondolom láttátok, hogy ebben az évben, ebben a 2020-as évben nagyon sok minden rajtunk kívül dolog történt, illetve olyan dolgok, amiket nem tudtunk befolyásolni. Ilyenkor a megoldás józan parasztésszel az, hogy próbálunk alkalmazkodni a helyzethez, és a legjobbat kihozni belőle. Azt hiszem, hogy ugye mivel mi munkaközvetítéssel, illetve az életcélok minél jobb megvalósításával próbálunk segíteni azoknak, akik hozzánk fordulnak, tehát valamilyen módon úgy kellett kitalálni, vagy olyan dolgokat kellett ez idei évben kitalálnunk, hogy ami segíti ezt a megoldáskeresést, tehát a megélhetés, munkakeresés, pénzkeresés, és egyáltalán a fennmaradási lehetőségeknek a tárháza. Gondolom emlékeztek, azért volt egy csomó videó az idén év, illetve 2020 év elején arról, hogy milyen lehetőségek vannak, aztán puff, milyen lehetőségek nem voltak, vagy nincsenek, nem lettek. Aztán utána kerestünk olyan lehetőséget, ami adódott, és megfogtuk. Arról is láthattatok egy jó pár videót. Egyébként, aki követ bennünket a Facebookon, vagy az Instagramon, vagy a YouTube-on, az ezeket a videókat láthatta. Itt most meg is mondom, hogy, vagy el is mondom, hogy az Instagramról, hogy feliratkoztok ott is, főleg a sztorikba szoktunk aktuális dolgokat hozni, illetve a YouTube csatornánkon, ez a videó is fönt lesz a YouTube csatornánkon, hogyha oda feliratkoztok, és ezt a kis csengetyűt megnyomjátok, akkor értesítést fogtok arról kapni, hogy milyen új videók jelennek meg. Egyébként tervezünk ennél sokkal több videót, remélhetőleg lesz ok rá, hogy felrakjunk minél több videót, ami a karrier és az élet
minőségetek javításához fog hozzásegíteni. Erre még konkrétumokat nem mondok, de nagyon sok olyan ötletünk van, amit hát videósítani fogunk, és nyilván fel is fogjuk tenni mind annak érdekében, hogy a tanuljatok ahhoz, hogy boldogulni tudjatok az életben. Szóval az idén, illetve 2020-ban nagyon sok lehetőség, főleg hajós munka lehetőség nem volt, hiszen tudjátok, hogy pont a szezon elején durrant be ez az egész vírus dolog, és a nyáron egy nagyon-nagyon picikét lazult a dolog, illetve ősszel lehetőségek jöttek, más lehetőségek jöttek, de sajnos az a szokásos nagy hajózási szezon az sajnos nem jött be. De ettől függetlenül azért Magyarországon is tudtunk nagyon sok olyan munkalehetőséget adni, akik érdeklődtek és szeretek volna dolgozni, hogy megélhessenek belőle, és hát nyilván anyagilag jól jöjjenek ki belőle, és akár félre is tudjanak tenni még, spórolni a szűkösebb időszakokra. Illetve voltak olyan külföldi munkáink az idén, amik szintén azt segítették, hogy ebben a nagyon nehéz helyzetben valamilyen módon boldogulni tudjatok. Ezt a jövőben is szeretnénk majd folytatni, nyilván a lehetőségekhez képest limitáltak vagyunk, hiszen nem tudjuk, én se tudom most megmondani, és azt hiszem, hogyha valaki azt mondaná, hogy meg tudja mondani, hogy mi lesz 2021-ben, az komolytalan lenne. Elképzelések, várakozások, remények vannak. Nyilván mi is reménykedünk abban, hogy tavasszal beindulnak a hajók, ha nem is minden hajó, de legalább lesz olyan hajó, aki beindul, amelyik beindul. A tengerjáró hajókról pontosan információk még nincsenek, csak az, hogy tavaly év végén ugye a zárlat után. Itt a tengerjáró hajózásra inkább, illetve hát mondjuk ki, hogy az amerikai tengerhajózásról van szó, hiszen az egész világon, ezen kívül Európában vannak még nagy desztinációk és nagy utaztató nációk, mint a németek vagy az olaszok, vagy akár a franciák, de azért ne feledjük el, hogy a tengerhajózás az amerikaiakról szól, és nyilván az amerikai hajók máshol is, Európában is próbáltak az idén hajózni, meg Ázsiában is. Volt próbálkozás, gondolom hallottatok a Royal Caribbeannek az idei próba útjára, ahol toboroztak ingyenes utasokat, hogy kipróbálják az új menetrendet, illetve az új előírásokat. Hát ezek az előírások nagyon kemények. Sokan azt mondják a nagy krúzos hajós elemzők közül, hogy az amerikai CDC, a Center, hogy mondják ezt magyarul, a Fertőző Betegségek Intézete, az, aki elrendelheti azt, hogy ki mit csinál az államokban, tehát konkrétan kiköthetnek a hajók a kikötőkben, amerikai kikötőkben, vagy nem, engedélyezte ugyan év végén a hajózást, viszont előírt egy hatalmas nagy könyvet arról, hogy milyen feltételekkel, és hát ezt próbálják a hajós társaságok implementálni a saját berkeiken belül, ami elég nehézségekbe ütközik, illetve próbálkoznak. Arról nem is beszélve, hogy a figyelem az arra összpontosul, hogy ugye a hajózás az egy olyan valami rossz dolog, ahol a vírusok terjednek, és hogyha egyetlen egy vírusos lesz, akkor na bum, megint rácsapunk, és megint nem lehet hajózni. De ne legyen nekem igazam, és próbáljanak a hajós társaságok vírusmentesen hajózni, ez a mi célunk, közös célunk. Az európaiaktól pedig az okosok, akiket hallgatunk, és látunk, és figyelünk. Valószínű, hogy valami lesz, azt pontosan nem tudjuk, hogy mi. Ugyanis ugye az idén is az volt, hogy a németek voltak azok, akik legjobban mozogtak Németországon kívül, és persze Németországon belül is. Reméljük, hogy más náció is megindul, nem tudjuk, hogy mi lesz, vagy hogy lesz, de az biztos, és ezt már most tapasztaltuk, hogy megint a németek fognak nagyon mozogni.
A tavalyi évből, tehát a 2020-as évből a tapasztalat, amit 2021-re levonhatunk rögtön, és ez a legnagyobb tapasztalat, amivel mi is találkoztunk az idén, hogy amikor olyan lehetőségek voltak, hogy lehetett volna elmenni dolgozni, az első számú feltétel a német nyelvtudása volt. Gondolom, aki figyelnek bennünket, látták, hogy mennyi olyan posztot raktunk ki, hogy gyertek németül tanulni, ha tudtok németül, akkor van munkátok. Ez sajnos nem csak a hajós munkákra, hanem az egyéb szárazföldi munkákra is igaz volt, ugyanis az angolosoknak. Az idén tudtunk egy nagyon pici munkát Angliában, és remélhetőleg jövőre Írországban is, ugye az angol munkák be fognak szűkülni, de reméljük, hogy Írországban lesznek olyan lehetőségek, amelyeket meg tudunk ragadni. Úgyhogy mindenképpen figyeljetek bennünket az angolosok is, de ettől függetlenül azt mondom, hogy aki beszél angolul, és valami kicsit is tanult németül, szedje elő a német könyvét, mert nagyon sok hasznát fogja az idén venni. Tavaly is nagyon sok hasznát vette, meg az idén is nagyon sok hasznát veti a német tudása. Aki pedig nem tud németül, ez pedig gyorsan szedje elő a német könyvet, és kezdjen el németül tanulni. Vannak olyan lehetőségek, vannak olyan munkák, ahol minimális német nyelvtudással is el lehet kezdeni dolgozni. Sajnos, ugye látva, hogy milyen szerencsétlen körülmények vannak Magyarországon, nagyon sok olyan jelentkező volt németországi munkára, aki egy kukot se tudott németül, csak magyarul, és hát a segítség gyanán hát kiajánlottuk, illetve szereztünk nekik olyan munkát, amihez nem nagyon kellett nyelvtudás, illetve kellett volna nyelvtudás, mert nagyon-nagyon komoly problémák adottak abból, hogy valaki nem tudott olyan nyelven beszélni, amilyen nyelven abban az országban kell, és amilyen nyelven az összes dokumentáció, az életminőség, az életnapi szükségletei és az életnapi folyamat szükségessé teszi a német nyelvtudást, német nyelvnek a tudását. Tehát nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon javaslom mindenkinek, aki szeretne külföldön boldogulni, hogy nyelvet tanuljon. Ezt nem tudom elég sokszor hangsúlyozni. Nagyon sokszor el kell még mondanom, és azt hiszem, hogy el is fogom még mondani. És mivel, hogy az idén is, és valószínű jövőre is 2021-ben német nyelv lesz, illetve Németország lesz az első számú célpont, várhatólag, nem tudom ugyan, de az eddigi tapasztalatok azt mutatják, tehát németül kell majd tudni. Renato, közben nézem a csetet, hogy ki mit írt. Hát nem jött össze a hajózási munka, hát az idén nagyon sok embernek, illetve tavaly nagyon sok embernek nem jött össze. Félek, hogy 2021-ben se fog annyi embernek összejönni a hajós munka, még amennyit szeretne, vagy szeretett volna. Aztán Márton 5 évig csinálta. Hát igen, sajnos tavaly nem indult. Igen, pontosan az volt, hogy tavaly év elején, a szezon elején, akkor durrant be a vírus pontosan, amikor indultak volna a hajók, és akinek szerződése volt, az sajnos nagyon sokan itthon maradtak. Hát igen, igen, Dani, sajnos a francia hajós társaságnál se tudják, hogy mikor indulnak, ugye március végéig vagytok még technikai, meg szabadság, meg ilyen mindenféle státuszban. Elvileg márciusban tudni fogjuk, hogy mi lesz. Hát csak remélni tudjuk azt, hogy valamennyi munka azért lesz. Csilla kérdezi a szenikről, hát szintén ugyanaz, illetve rosszabb, mint a németek, akár a River Advice, vagy bármelyik másik, ugyanis a szeniknek az ügyfelei, a turistái azok az ausztrálok és az amerikaiak, és mint tudjuk, ezek, akik otthon maradnak, sőt, meglátjuk, hogy végül is január 20-án melyik elnököt fogják beiktatni Amerikába, de hogyha a Biden-t fogják beiktatni, akkor valószínű, hogy az amerikaiak megint nem fognak utazni egy ideig. Tehát a válaszom arra, hogy sajnos a szenikről se tudjuk pontosan, hogy mi lesz vele, illetve hát gondolom, ti is kapjátok a leveleket, hogy kitartás, meg reméljük azt, hogy lesz valami, de hát nem tudjuk.
Megint csak azt tudom mondani, hogy figyeljetek bennünket, mert hogyha bárhol bármilyen pozitív változás lesz, arról tudni fogtok, vagy tudatunk benneteket, akár a Facebookon, vagy a YouTube csatornánkon, de hogyha feliratkoztok a honlapunkon keresztül, akkor nem tudom, hogy van-e ott valaki, van-e itt valaki, aki a hírlevél alapján kapcsolódott be. A hírleveleket is, azt hiszem, ma délután több ezer hírlevelet szétküldtem. Tehát az is egy olyan csatorna, amin keresztül értesítünk mindenkit, hogyha feliratkoztok, ahol a www.dunarapszódia.hu, és van rajta egy regisztrációs gomb, azt hiszem, hogy rögtön felső sorba az első, amin keresztül lehet regisztrálni. Ezt célszerű ide beregisztrálni, mert a legegyszerűbb kommunikáció az e-mail még mindig, hiszen ott közvetlenül tudunk olyan információkat, akár hosszabb információkat, akár rövidebb információkat küldeni, ami a konkrét munkát is érdekli. Ciprust kérdezte valaki. Hát Ciprus az egy eléggé kemény téma volt 2020-ban. Reméltük azt, hogy legalább egy-egy állás lesz. Nagyon-nagyon kevés volt, ugyanis ciprusiak nagyon vigyáztak arra, hogy nagyon sok bevándorló van Cipruson, tehát akik úgy jöttek a keleti tenger felől, vagy kelet felől, azok megálltak Cipruson. És valószínű ezért is, meg egyáltalán a pozíció miatt is nagyon bezárták az országot, tehát nagyon-nagyon vigyáztak arra, hogy nehogy valaki a vírust, vagy még több vírust bevigyen hozzájuk. Viszont Magyarország a jó hír a rosszba, hogy Magyarország a kategóriájuknak a topján volt, úgyhogy reméltük, hogy az idén nyáron lesz valami. Az, hogy 21-ben mi lesz, arról még nem is beszéltünk sajnos. Várható talán, hogy hasonló lesz, mint az idén, tehát lehet, hogy egy-egy illetve éttermek voltak azok, akik inkább kinyitottak, de sajnos Cipruson elég sokan vannak, akik munkát keresnek, vagy kerestek, úgyhogy egyelőre nem tudtunk kívülről, nem tudott senki még bejutni. Aztán a Carnival Cruise, hát sajnos az teljesen leállt. Ugye három nagy társaság, tengerjáróhajós társaság van, aki a tőzsdén bent van, a Norwegian, a Royal Caribbean és a Carnival. Az idén nyáron, főleg nyáron, meg tavasszal nagyon-nagyon sok rossz hír terjengett arról, hogy pénzügyi problémáik vannak a társaság, nem mondom azt, hogy csődbe jut, mert azért az nagyon kemény lenne, de pénzügyi gondjaik akadtak, tehát ugye az a sok-sok bevétel, ami a turistáktól származott volna, illetve hát az előlegeket vissza kellett fizetni, ugyanis kimutatások szerint az előleget befizetett turisták 80-85%-a visszakérte a pénzt, amikor a vírus betört, és akármennyire promózták a hajós társaságot, nagyon nehezen tudtak újabb foglalásokat, vagy meghosszabbítani a foglalásokat. Tehát gyakorlatilag ott maradt a társaság hatalmas nagy olyan eszetszel, olyan költségekkel, amiket ki kellett fizetnie, és bevétele az pedig nem volt, de hát úgy néz ki, hogy sikerült ezeket a problémákat megoldani, mind a háromnak egyébként. Hát reméljük, hogy túl fogja élni, és lesz hamarosan munka. Igen, aki szeretne jelentkezni, illetve szeretne valamikor elindulni akármilyen irányba, akár szárazföldi, most lehet itt Németország, vagy Ciprus, vagy hajós, tengeri, vagy folyami hajó, mindenképpen azt kérem, hogy a www.dunarapszódia.hu oldalra regisztráljon. Ez azért fontos, mert ugye amikor nagyon sok emberrel vagyunk kapcsolatban, akár Facebookon, akár Instagramon, akár a YouTube-on, de konkrétan az önéletrajzokat, a jelentkezéseket akkor látjuk, amikor valamilyen módon becsapódtok hozzánk, vagy eljuttok hozzánk, és ez az a regisztráció, amikor elkülditek az önéletrajzotokat. Úgyhogy bárki, ha van ismerősöd, látom, Dani, hogy van ismerősöd, aki szeretne jönni, akkor mindenképpen regisztráljon be a www.dunarapszódia.hu
média.hu oldalra, a tetején van az első, ahol regisztrációs sor van, tehát mindenképpen regisztráljon be, mert így fogjuk tudni értesíteni arról a lehetőségről, ami várható, vagy egyáltalán, ha lesz lehetőség, akkor tudunk így küldeni. Will there soon be launch river cruises for work? How will be the reception for work, whether with vaccines? Ez egy nagyon jó kérdés. This is a very good question. As you know, they have just started to spread the vaccines. So we don't know how it's going to be. Passengers will have to have the vaccines, or the crew will have to have the vaccines. We don't know yet. We don't know yet. Especially if we are talking about the high sea ships, the actual CDC bulletin doesn't speak about vaccines. It's just the cleanliness, the ship maintenance, and so forth. So we don't know yet. That's the same for the river cruises. As they have started to do the first frontline workers and the healthcare professionals, it may be. Maybe the crew, maybe not. We don't know yet. She's just talking about last year happenings and about the plan this year. Yes, there's not much info yet. That's right, Marton. Sajnos nincsen nagyon sok információ arról, hogy mi lesz a vakcinával, tehát be kell oltatni a krónak magát, vagy nem kell beoltatni. Nyilván, amikor látni fogjuk azt, hogy azt tudni kell, hogy ez nem a társaságoktól függ, vagy nem csak a társaságoktól függ. Azt látjuk, hogy vannak turisták, akik szeretnének utazni, vannak hajós társaságok, akiknek az eszközei ott állnak, és mozdítani szeretnék, vannak dolgozók, akik szeretnének dolgozni ezeken a hajókon. Tehát azt, ahogy láttuk az idén, illetve 2020 nyarán is, hogy jöttek a turisták, és a turisták el is mondták, hogy én szeretnék hajózni, szeretnék élni, szeretném a világot megnézni, itt van a hajó, felszállok rá, és akkor csak bum, jöttek a hatóságok, és lezárták az egészet, és mehet mindenki haza. Tehát ez nem csak attól függ, hogy a hajóstársaság, a turista költeni a pénzét, a szerencsétlen élvezni az életét, a hajón dolgozó szeretne dolgozni és pénzt keresni, a hajóstársaság pedig ott áll azzal a sok-sok hajója, amit szeretne használni, és nyilván ő is azért valamennyire pénzt keresni. Tehát mindenki szeretne valamit csinálni, mindenki szeretne dolgozni, és erre jönnek a hatóságok, és ez volt tavaly, illetve 2020-ban, augusztus végén, szeptember elején buff, egyszerűen lezárták az egészet, jöttek a számok, és akkor most mindenki menjen haza. Viszont az előbb említettem azt, hogy a várható trendek, vagy nem trendek, hanem mi várható, vagy mi volt az idén, arra fel kell készülni, hogyha ilyesmi lesz, illetve hát még ameddig nem nyílnak, és valószínű, hogy a tavasszal még nem, nyáron nem tudjuk, hogy mi lesz, az országon belüli közlekedések és a mozgások mihelyt kinyitják ezeket a lehetőséget, változni fognak. Csak egy adalék információ, hogy például az idén a német turista központokban extra jó éveket zártak, mert a németek nagyon szeretnek utazni, megvan nekik a módjuk és a hozzávalójuk, hogy utazhassanak, de nem tudtak elutazni az országon belőle, tehát például az északi tengerpart teljesen dugig volt, el volt árasztva turistákkal, akik költötték a pénzüket, mert nem volt nekik más lehetőségük máshová menni. Tehát ez valószínű, hogy az idén is valamelyest hasonló lesz. Tehát, hogyha nem fognak tudni hajózni, nem fognak tudni utazni, akkor valószínű, hogy maradnak Németországban. Tehát még egyszer visszatérve azt mondanám el, hogy a mi várható cím alatt 2021-ben
Várjuk, illetve szeretnénk, hogyha valami hajózás megindulna, ehhez jelentkezzetek mindenképpen a honlapunkon, a www.dunarapszódia.hu-n egy önéletrajza, hogy tudjunk értesíteni, ha indulás van, akkor azonnal tudjatok menni. Ez az egyik. A másik pedig, hogy szárazföldi állásokra számítunk azért, mert azt eddig is tapasztaltuk, illetve 2020-ban is tapasztaltuk, hogy bezártság ide-oda, azért belföldi forgalom, belső forgalom az országokban volt. Volt egy kicsi mozgás a nagy lezárások előtt Angliában. Ettől függetlenül, hogyha figyelitek az írországi híreket, ott azért talán nem olyan nagy lockdown pánik hangulat van, mint Németországban vagy Angliában, tehát úgy számítunk, hogy elképzelhető, hogy ott is lesznek munkák, ezt főleg az angolosoknak mondom, ha nem tudnak más nyelvet, és szeretnének angol területen elhelyezkedni, nem tudom, hogy mennyi lesz és hogy lesz. Illetve hát a németországi állásokra is számítunk, illetve hát dolgoztunk itt az ünnepek alatt is, úgyhogy hamarosan meg fogunk jelenni azokkal is, de szintén azt mondom erre, hogy nagyon sokféle lehetőség van, Németország volt, és szerintem 2021-ben lesz is. Valószínű, hogy vendéglátós munka is lesz, ezt hamarosan szerintem olyan január-februárban ki fogjuk hirdetni a feltételeket és a lehetőségeket. Tehát aki beszél németül, szerintem az idén 2021-ben ő neki lesz a legjobb éve. Aki beszél angolul, annak kicsit kevesebb, én legalábbis úgy tapasztalom. És aki pedig hajózásra vár, az kétesélyes. Vagy igen, vagy nem. Illetve hát reméljük, hogy nem. Vagy reméljük, hogy igen, és nem kell sokáig várni, de ezt ismétlem, hogy a reményt azt megosztom, de azt, hogy mi lesz, azt nem tudjuk. Szóval, én nagyon szépen köszönöm még egyszer azoknak, akik itt voltak. Nagyon sajnálom, hogy a 2020-as év így alakult, ahogy alakult. Szerettünk volna sokkal több lehetőséget felkínálni, mint amit felkínáltunk. 2021-ben pedig készen állunk és várjuk, az én is, abban én is benne voltam, az én isekkel várjuk a 2021-es évet, hogy ennél sokkal, 2020-nál sokkal jobb legyen. Egyébként ennél rosszabb nem lehet, ennél csak jobb lehet. Legyen több videó? Jó, igyekszem. Sajnos téma is kell hozzá, én remélem, hogy azért téma is lesz, tehát lesz miről beszélni, ugyan sajnos az idei évben nem volt annyi téma, mint tavaly, mint az előzőek, de igyekszem minél több információt hozni, és információról videót készíteni. Tehát azt javaslom, hogy egyrészt mindenki regisztráljon be hozzánk a honlapon keresztül, mihely csak tud, a www.dunarapszódia.hu oldalon. A YouTube csatornánkra is felrakjuk a videókat, iratkozzatok fel a YouTube csatornákra, és a kis csillag vagy a kis csengővel megnyomjátok, akkor kaptok értesítést. Oda is szeretnék egyéb videókat is felrakni, ami segít a boldogulásba is sok új információt fog hozni, illetve a Facebook oldalunkat és az Instagram oldalunkat is figyeljetek, mert ott is fogunk híreket hozni és tájékoztatásokat. Köszönöm, Krisztina, nektek is. Reméljük, hogy lesz energiánk és kitartásunk erre az évre. Nem lesz könnyű, az biztos, de benne vagyunk. Yes, I am going to try to do a little explanation after each video. Thank you very much, and köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és előre a 2021-es évvel sikerülni fog. Sziasztok!